Sziasztok! Texasba is megérkezett a tél, mint látjátok, és ma a texasi magyarokkal a beiglisütés titkát keressük, mert hát nincs karácsony beigli nélkül. Szóval gyertek velem! Ilonát arról fogom megkérdezni, hogy mi a tökéletes beiglinek a titka. Hát kérem szépen, ahány ház, annyi szokás az én házamban. A töltelék a titka. A mákot jól megdarálom rendes mákdarálóval, hogy olajos legyen, és ne száraz legyen a mák. Ahhoz hozzáteszek a cukron felül reszelt citromot, baracklekvárt, rumban áztatott mazsolát, és még egy pici ilyen folyékony tejszínt, és így keverem össze, és persze nem hagyom ki a fahéjat se belőle. Így keverem össze, így biztos, hogy nem lesz száraz, és nagyon különleges jó íze lesz. Hogyha valaki diabetikus, akkor lehet egy picivel több mazsolát tenni, és kevesebb cukrot. Nálam ez jön be. Nálatok? Kedves Éva, mi a tökéletes beigli titka? A tökéletes beigli titka az, hogy hagyjuk, hogy más süssön. Mert ha én sütöm, az már nem lesz tökéletes. Nagyon jó, köszönöm. Kedves Dóri, mi a tökéletes beiglinek a titka? Ahogy Éva mondta, hogy más süssön, mert én egész életemben foglalkoztam sütéssel, és örülök, hogy túl van. Más süssön, Vagy más, hogy a fiatalokkal mondják. a fiatalok kell Ők süssenek a vannak beiglit. sorok. Köszönöm. Szóval Gabi, mi a tökéletes beiglinek a titka? A titka az, hogy a szeretteinkkel és a barátainkkal együtt süssük. Köszönöm. Mi a titka a tökéletes beiglinek? Hát mindenképpen egy kis pálinkával kezdeni, egészségetekre, és a jó társaság. Jó társaság. So we are here with Chris, and the question is, what's the secret to the perfect beigli? Listening to your mother-in-law, for sure. Az anyósra kell hallgatni. Szóval mi a tökéletes beigli titka? Hogy az embernek a veje segítsen, de most nem tudom, hol kódorog. Hogy az embernek a veje segítsen. És a titka az igazán, hogy sokat kell csinálni egyszerűen, nem csak mákos beiglikat, meg darálni. Apukámtól megörököltem ezt a mákos, hagyományos kézi tekerő mákdarálót, és egy fúrót rátettem a végére. Átalakítottam, hogy egy kiló mákot tudok egy 15 perc alatt lefúrni. És írjátok le a receptetek, ami tetszik, és tovább is kell adni ilyen ajándékokat, amit örököltünk mondjuk, és akkor átadjuk a fiataloknak. Le kell önteni valamivel, és, Nagyon fontos. és az lesz a kérdés, hogy mi. Szóval hát mindent jót kívánok! Kedves Anna, mi a tökéletes beigli titka? A tökéletes beigli titka a jó lejátszási lista. Nincs karácsony, zámbó nélkül. Az álomcsapat. Milyen jó ez a fa, most nézem csak ezt a fa, ez igazi fa? So today we are having Rob here, and we are trying to find out the secret to the perfect bagel. And that, what I think the perfect secret is number one, putting your love into what you're doing, into your bakery. The second thing is to follow your Nad's Mama's and your mama's recipes, and then make them your own. Add your secret loving ingredients to it. Thank you. I think they are really good answers. Köszönöm szépen. Itt beiglit sütünk ma, és azt próbáljuk itt az itteni dallasi magyarokkal kitalálni, hogy mi a tökéletes beiglinek a titka. És gondoltam tőled, mint rangidős beigli sütőtől megkérdezem. Igen? A zsír vagy a vaj, azért, mert azt csinál olyan omlós foronyót belőle. Tehát a zsírtől lesz igazán omlós. Igen. Jó, ez egy nagyon jó tanács. Fontos, hogy a pihentetés, hogy keljen. Tehát a jó beiglihez idő kell. Igen. Ágit arról kérdezem ma, hogy mi a tökéletes beiglinek a titka.
Hát először is mindent nagy szeretettel kell csinálni, ez a titka. Tökéletes válasz. Ez a titka? Ez a titka, és aki szeret főzni, aki szeret sütni, az biztos jót fog csinálni. 600 féle recept van a nagymamától, az anyóstól, mindenkitől, de te csak csináld a tiédet. Anyós, nagymama, de a tiéd a legjobb. Biztos. Köszönöm szépen. Második felvonás Edinával. Jaj! Mi a tökéletes beigli titka? A pálinka után egy kis vörösbor. Hogy mi a tökéletes beiglinek a titka? Hogy a szakácsnő szép legyen. Szép szakácsnő, az segít a beiglin. Nagyon jó. De akkor jobb ízűen eszed. Jobb az étvágy, ha szép a szakácsnő. Fontos. Köszönöm. Csapó 2. Mi az, amit elfelejtettünk? Hát egy valamit elfelejtettem, és ez nagyon fontos. Hogy egy kis kupicarum mindig kell a tésztába. Ha nagyon sokat csinálsz 1 kilóból, akkor lehet 2 kupica is. Nagyon fontos. Mondjuk látlak jövő héten. Jöttek a karácsony. Lehet kell még bele. I think I did it. Hey, ladies,